Igen, milyen a kis lányő? Sárga. Sárga hátú katicalány. Ti nagyon-nagyon ügyesek vagytok. Akkor még nehezebbeket fogok tőletek kérdezni. Jó? Még sokkal nehezebbek? Papucs. Papucs. Na figyelj! Kivel utazik a vízen, Bogyó és Papucska? Igen, nagyon ügyesek vagytok. Ki a legjobb barátja Bogyónak? Fanni. Milyen színű a papír sárkány, amit Bogyó és Babóca készített? És még milyen színű? Piros. Mivel szeretnek leginkább kirándulni, Babó? Figyelj, most nem mutatom el a képet, csak kérdezek. Milyen lépcsőt építettek az ég felől, Babó? Milyen lépcső mentek fel az égbe, emlékeztek? Szabolcs. Mondd már meg. Na, milyen lépcső ez? Ügyes vagy. Hogy hívják Bogyó és Babóca óvónénit? Minden tud. Nagyon ügyes vagy. Milyen állatról repül Bogyó és Babóca? Milyen madár? Kinek az otthonába mentek hivatlanul? Barlangifók, igen. Minden kérdésre ügyesen tudtatok válaszolni. Nem is láttam. Minden kérdésre. Ezért most